térerő legyen veletek, emlékezhetünk még erre a klasszikusra. Segítségre van szüksége ugyanis a Magyar Telekomnak. A tegnapi uniós bejelentés szerint 2015 végéig törlik el majd a roaming díjat Európában, ami kellemetlenül érinti a Magyar Telekom számait. Könnyen lehet, hogy 2-3%-kal csökken majd az EBITDA ennek folyamányaként. Azt viszont nem tudjuk még, hogy a növekvő forgalom, illetve az unión kívüli roaming díjak várható emelése pontosan mekkora részt kompenzál majd a kieső bevételekből. De nem is ez a legfontosabb momentum a Magyar Telekom kapcsán, hanem hogy az elmúlt napokban ismét felerősödött a spekuláció, hogy csökkenhet majd a távközlési adó idehaza, ami jelentősen javítaná a Magyar Telekom értékeltségét, és a részvényárfolyamat is fölfelé tornázná. Ez könnyen lehet, hogy 5-10 milliárd forintot is jelent majd az előttünk álló évek folyamán. Ilyen mértékben növekedhet a méltányos értéke. Érdemes tehát ismét megismerkedni a Magyar Telekom részvényeivel.